Sziasztok! Én Galix vagyok. Azt szeretném nektek mondani, hogy ha szeretnétek, akkor csatlakozhatok egy Minecraft-os klánunkba. Haverommal csináljuk. Most kezdtük el, és szerintem egy jó klán lesz, megéri majd becsatlakozni, és itt elvárunk, hogy 10-től 14 évesek legyetek, se több, se kövesebb. És ne hackeljetek, és mit nem mondtam még? Hát, ja, ne hackeljétek, és ne a 0-0-ásat a nevetekbe ne rakjátok be, amikor egybeegyezünk, és ne csaljatok. Mert ennek közül nem lesz semmi értelme, és egyből kibaszunk titeket, hogyha látjuk, hogy nem jó. És az a lényeg, hogy elvertek mindkettőnket Rivalsbe, és ne legyen hát, hogy jól játszatok, és elvertek minket 1v1-be. Csak kés, ha nem késeztek egyszer, mondjuk az 1v1-ünknél elkezdtek bózni, minket lelődezni a bóval, mondjuk, hogy deggelszel, akkor hát ezt ne csináljátok, mert akkor egyből kibaszunk titeket. Akkor ebből a vége lesz nektek klán. És feleslegesen ne jöjjetek, hogyha tényleg tudtok valamivel késezni, akkor jöjjetek. És köszönöm, hogy itt voltatok. Én Galix voltam. A Discord nevem az .chrisgeo official, alsó vonal. A tiétek nem? Na, ciao.